Na már menjünk. Ne a városba. Igen. Jól van. Hát én mint nehéz tank. Szerintem ott a helyem. Jól van. Összeállunk itten, ketten, hárman. Aztán majd valami lesz. A löveges anyádat. Ez... Bukta. Én nem látom őt, de ő meg tudott lőni. Aha. Engem sajnos kilőttek. Van ez így. Hát persze, ez egy ilyen játék. Szerintem most fogok meghalni. És nem.
A másik két játékot majd nem akarjuk kipróbálni valamikor? Mi a másik két játékot? Hát tudod, van a hajós, meg a repülős. Ja, hát nem tudom. Mi van a dinossal? Az 20 euró. Hát ja, de állítólag nem sokára lesz ezen nagy lárazás Steamen. Jó, majd akkor megnézzük. Az elejében nem lőtt. Az a baj ezzel a T-34-jel, hogy atompontatlan. Na, most az egyszerre pontos volt. Vagy lehet még a legénység nem valami jó rám. Közben utána néztem ennek a Tigris 131-nek. Igen. Nem fogod elhinni. És? Na. Ez az a tank, ami szerepelt a Yuriba is. Ez a, amit az angolok zsákmányoltak a második világháborúba, és most jelenleg Dorsetben, Bovingtonban, a tankmúzeumban található. Ez az egyetlen működő Tigris a világon. Az igen. Tehát elvileg ugyanaz a Tigris, mint ami nekem van, csak ugye ez egy történelmi. Hát, de ennek gyengébb az ágyúja. A hatos Tigrisnek. Nem tudom. Bár mondjuk ugyanúgy 200-at se besz fene tudja. Megnézem. Összehasonlítom a kettőt. Igen, ez a tank szerepelt a Fury-ba. Egyébként Tunéziába zsákmányolták. Erről ennyit. Egy kis érdekesség. Ja, Tigris 1-nek egy kicsit jobban fegy, mi az ágy olyan. Jó van, hát megvegyük.
fölösleges ugyanazt a tankot kétszer megvenni. Mert hát az hatos. Meg prémium tank. Kevesebb a javítása, több pénzt hoz. Stb. Nem tudom. Egyelőre játszunk, jó? Jól. Igen. Jó. Cica most már. Egyik az ágyam. Jól van. Kiderült, mint a nagy alföld. Hát ja, most elfáradt, gondolom. Próbáljunk bemenni a városban. Igen, én is arra gondoltam. Jól van. KV2O1-re nem kinézni. Meg úgy óvatosan. Igen, mester. Hagyjuk, hadd lőjék a heviket. Meg nem értek be a városban. Na, mit látsz onnan? Semmi. Ó, itt azt nem tudtam átlőni. Szemből. Az hol van az a tejjegyhevé?
Elbújt. Ja. Újra, vigyázz balról. Húha, tényleg. Nehogy ez itt bejöjjön. Hát ez... Honnan jött? Jó van. Elkapott. Hát igen, de... Beléd a... Nem tudtam hátra szaladni. Na mindegy. Én kettőt beleütöttem. Szenébe az ott átment. Megtalálta a löveg. Remélem ezt elkapta. Úgy látom, hogy itt meghaltunk. Abból meghalt. Van ez így.
Jó, én beállok ide a pontra, aztán innen lövöldözök. Ezt ajánlom neked is. Van itt egy szép nagy fabokor. Én átmegyek a másikra. Pedig ketten nem férünk el. Jól van. Érdekes, már felfedeztek, vagy csak lejöttem arról a dombról. Aha. Érdekes. Levetted az álcahálót. Nincs is ezen álcaháló. De, ja. Akkor azért. Látsz onnan valamit? Nem nagyon. De megvárom, míg kijönnek. Jobbról jön egy valami. Aha, látom. Bement oda a zárokban. Jönnek. Körülbelül a pálya feléről vettek észre.
Jó van, hogy lő már meg tolatás közben, hát. Nézd meg, 1200 HP-t semmi perc alatt szétlőttek. Aha. Az... Hogy foglalja a bázis, mikor itt vagyok benne? Kicsit érdekes, nem? Hogy elkezdte foglalni a bázis úgy, hogy én benne álltam. Ilyenkor ezt leszokta blokkolni, nem? Igen. Nagyon meglepő. Úgy néz ki, hogy ez a tank ez annyira szar, hogy még arra se jó. Válasszál másik. Hát de sajnos ez van a tigris előtt. 46 ezer szabad XP, az meg egy jó sok idő, mire kigyűlik. Jól van. Akkor nyomjuk neki. Csak ne mérgelődjél. Egy játék. Megyek jobbra. Én is azt terveztem, hogy jobbra megyek. Telibe a háztat.
De voltál? Igen. A tankot szerettem volna meglőni. Talán lehet elkapta. Itt lőnek keményen. Vida. Ajaj. Hát ez érdekes. Ez mi? Ide jött az az R25, gondolom annak jó a felderítésen. Akkor mire való a hatodik érzék? Hát tudod, hogy ez ilyen késleltetett. De még csak... Nem is. Érdekes, ugyanaz a tank, mint én, de és ő lát. Én miért nem látom őt? Yeah. Nézd meg. Mi tart spoton? Ennyire észlelhető ez a postalicska? Ja, ott van a spotter a bokorban. Jól van. Így már minden érthető.
Ez neked nem lesz jó, kedves Sursáz. Ja, belopták, az szuper. Mi a helyzet? Már tettem be tankot. Ja, bocsánat. Figyelmetlen voltam. Azt néztem, hogy esetleg mit lenne érdemes egy 6-os tankot tenni. De nem pazarlom a pénzt. Akkor érzed. Ezzel sose tudom, hova menjek be nevű pálya. Meghaltam már. Hiába van itt kidöntve a fa. Csapattársam is érted, inkább hátba lő. Komolyan. Jó van.
van, lőjetek ki már inkább. Jöhet a következő. Érdekes. Reggel jobban ment. Ennyire lefáradtunk? Nem hinném. Akkor a jobb oldalt a dobra felmenni. Jó ötlet. Hogy a fenébe találtad-e? Tetejét láttam. Azt oké, de hogy találtad? Ha, rálőttem. Elkaptad? Most már én is. Ott van. Ja, kaptam. Ott a másik. Volt. Nem megyünk rá a másikra? Nem, mert megölnek utána. Maradjunk itt. Jó ez a hely itt egyenlőre. Igaz, hogy tudják már, hogy én itt vagyok. Mert már megláttak itt egyszer. Addig, amíg nem lőnek, addig nincs gond.
feljön ide a Krombel. Közben a top 2, másik az már oda átlopódzott. Aha. Lépjünk le innen, azt mondom. Rombert megölhetnénk valahogy. Hátulról akar mögét kerülni. Jön a SU 152 is. Nem tudok mit csinálni ellene. Azt lőheted, az egy év mire visszatölti magát. Fölrobbantottam. További jó játékot. Köszi. Veled mi történt? Hát, szerinted. Tudod, az a SU 152, az akár ilyen ezret is lőhet. Vigyázz, mert ott szembe, ott az erdőben ott van egy Excalibur. Igen. Gyere ki onnan. Mehetünk. Igen. Jól van, azért már ez jobb volt.
jobbra fel. Próbáljuk meg. Csak ne menjünk előre. Ja, az nem jó. Vegyünk fel egy pozíciót, aztán le... várjuk a sorukra. Valamit látsz? Ja, a helyeket csak véletlenül sem találom el. Na végre azt eltalálta. De egy kicsit felpörgetni itt már az eseményeket. Azt mondod? Uh-huh. Jól van.
Na, erre megy a helyeket. Már sem erre. Megkaptátok. Van ott egy Shoot 12, amit nem szeretném, hogyha belém találna lőni. Gondolom. Nézd ki, már elment onnan. Na, ott van még. Már nincs. KV2-t még lesz időnk elkapni? Neked biztos. Már ki is gyulladt, akkor inkább... Egyet belelőttem azért. Foglalni. Egyet bele tudtam lőni. Százas lett a legénység ennek a BK-30-nak. Választhatok nekik képességet. Jó van. Pillanat, ezeket ki kell tennem.
És most arra kérem önöket, hogy legyenek olyan bátrak, és akinek problémája van ezzel a hatalommal, az jöjjön le ide, és írja rá a testembe. Közoktatás. Oké, megvan. Ki van osztva minden? Jól van. Lőve. 21 ezer forintos prémium tank. Vagy mennyi? Körülbelül annyi. Nem tudom. Megnézzem? Annyira nem érdekel. Jól van. Engem se. Balra fel. Balra. Nekünk balra. Csak óvatosan. Persze. Semmi kockázat. Engedd előre a ruszkit. Persze, le is fékeztem már itt. Ez vajon... Hát itt van közelben az a véke, az... botol. Ezt soha nem fogom tudni megérteni. Hát az beállt oda, állsz a háló periszkóppal, aztán ott így el van. Beleküldtem a seggébe. Hatodik érzék, akkor mi a bánat a szarnak? Mi a szarnak a hatodik érzék? Semmi. Egyszerűen kilőnek minden figyelmeztetés nélkül. Hát sajnos az ideje spotolni, és elég jó is benne. Na, menj innen. Innen szeretnék elszaladni. De nyugi, nem megyek messze.
fürdő itt. Hello, kutyakex. Köszi a raidet, üdvözöllek mindenkit. Hogy állsz, fiam? Te még élsz? Én megélek. Egyelőre. Te nagyon ügyes vagy. Lehet, nem kellett volna meginnom azt a pohárbort. Lehet. Vagy még egyet kellett volna innom. Ez mi volt? Nem tudom. Ú, micsoda hangja volt ennek. Nem lesz egy kicsit sok, fiam? De. De nem tudok hova menni. Hú! Ez szép volt. Hát ja, ennyit jelent egy jó felderítő. Ahogy mondod. De azt még mindig nem értem, hogy nekem... Neked? Elvileg nekem be van állítva a hatodik érzék. Jó, oké. Okay. Egy kicsit később jelez. Olyannyira késő jelzett, hogy nem is jelzett. Na mindegy. Ja, men. Gondolom oda néztek, hogy hát ha megjelenik valaki, aztán... De ott pont megjelenti, aztán... Öten, haton rád lőnek, akkor... Nem kell öt, sok ideje, akkor a... Nem kell akkor sok idő, hogy nincs sok ideje, akkor a hatodik érzéknek. Kettő is elég. Elkett, meg kettő is elég. Na jó van, szedjük össze magunkat, jó? Ja. Az a baj, sajnos sokáig meg lesz még ez a VK36. Ez a 45 000 XP, az nem egy hamar gyűlik össze majd ezzel. Hát nagyon sajnálom. Jó, van, elnyomok ilyen bónuszokat, úgyhogy még egy órát megnyomjuk. Akkor én is. Na. Mehet. Mehet.
Próbálok ide beállni, így van csomó jó bokor. Igen, én is arra hajazok, hogy... Elvileg nem kéne, hogy itt meglássanak még ezt a nagy böszmét se. Na, ez lesz ennek a tangnak a ne vagy böszme. Böszme? Uh-huh. Nagyon találok. Hát nézzél rá. Na? Sehol egy hulla jelölt? Ott van. Tudod, mindig szokott lenni valaki, aki átvág itt a mezőn. Igen, régebben szokott. Általában másodperc tört része alatt szokott meghalni. Ja. Hello! Onnan látsz valakit? Megpróbálok én is ide lőni, vagy ide jönni. Hát, ha meglátnak, aztán szarrá lőnek. Belopták. Sajnos. Harmadik lövésem. Harmadik lövésem már nem fért bele. Uh-huh. Meg az a baj, most mondanám, hogy elmegyek jobbra, de nem vagyunk itt túl sokan. A fenébe. Még akkor átdurrantottam volna az oldalába. Talán ezt elkapta. Na, ott jobb oldalt. Azt el is kaptam. Kapott is egy kritikusat. Előlem meglógott a rohadék. Nem ennyi, maradjál itt. De ott van egy T-150, azt oldalba lehet küldeni. Nem találtam el sajnos. 200. Nem ütött át. A T-150 az veszélyesen közel van. Hát jöjjön! És ha kidugja az oldalát, azért hárman, ketten, de biztosan meglőjük. Vagyunk itt négyen. Szerintem én már bebújok ide a ház mögé, mert ha az bejön és felszpotol, akkor oldalba annyira meglőnek majd. Inkább ide bebújok ide előre. Na már ott is van. Lőjed. Ez menekülnem kell. Na ugye? Na mindjárt meg is hal, mert te még egyet belelősz. Kicsit mennyi előbbre. Kilóg a hátulja. Nem láttam. Mesterlövész módban voltam. Semmi baj, csak kaptam egy pár lövést oldalról. Na, hol van az a rohadék? Eltűnt. Kár ezért a KV3-ért. Igen. Hát, neki már nem hagytunk fedezéket. Meg másik oldal is elesett. Hm? El kéne mennünk innen. Kicsit ott hátul már meg tudunk lőni egyet, a távolba. Nem lehet átlőni. Elég szar a helyzet. Igen.
Következek. Igen. Ja. Hát ez a kis töpszlimán sokat nem tud tenni a győzelem érdekében. Max ezt még itt meg tudja ölni, ha ugyes. Hol van, gyere, ne azt nézeges. Jó van, azért lőttem egy 1300-at. Szép. Meg hogy vesztünk azért annak ellenére is. Kapok egy kicsit. Most lett vége. Ja, azért kaptam egy 745-öt. Mhm. Nem tudom, te hogy látod, de nekem azért nagyon az a 4200 mál ez a pontom. De neked úgy annyira nagyon nem. Nekem inkább csökken. Hát, úgy, csak úgy van. Okoz 7500 HP sebzést. Sok az egy kicsit. Egy csatába. Nem egy csatába. Jó, tudom, csak vicceltem. Egy csatába, ez max 10-es szinten. Ah, egy jó Hellcat duo. Csapjunk szét közöttük. Csak szar ez a pálya. De hogy szar. Azért megpróbálhatunk ott a vonatoknál ott lövöldözgetni. Ez a Type 64, ez olyan, mint a Hellcat. Kínai Hellcat. Lopott. Lopott? Ellopták a tervrajzokat a kínaiak. Hát, vagy Amerika eladta nekik jó pénzért. A Hellcat az angol, nem? Amerikai. Amerikai? Akkor bocs. Amerikaiak mindent eladnak. Ott van egy Leo. Hello, Leo! Elbújt a gőzmozdony mögé. A Leo? A Leo. Hú, az mit csinálod melletted, ezt láttad? Igen. Megőrült. Megdobta a tankot egy kucka. Berúgott a legénysége, vagy mi van? Beszívtak. Azt mondtad, a vonatok között van? Nem látom most jelenleg.
Nem. Azt mondtam, a gőzmozdony mögött. Én látom. Tudsz rá lőni? Éppen csak. Éppen csak kilógott. Igen, de nem találtam el. Szerintem itt előbbre lehet merészkedni egy kicsit. Ja. Súszáz. Túl gyorsan megy, hogy eltaláljam. Az igen, te vonat alatt meglőtted. Nem. Érzem, te voltál. Ezt ki kell végezni. Próbálj meg oda, próbálj meg ide a hegyre fellődözni, ahol ott van az a tigris egy, innen lentről szét tudnánk szedni. Azt mondod? Uh-huh. Ott van, el is kaptam. És tényleg. A fenébe hát. Kicsit kopasszuk meg őket. Azt a súszázat majdnem meg is öltem. Az igen, konkrétan innen spotoltam őket. Áh! Megelőztek. Mennünk kell, mert ők hátba fognak jönni. Ott szembe a következő préda. Uh-huh. Na, lebeg. Ja, hogy én itt kilógok. Akkor ennyi volt. Ne add föl. Az anyádat! Na, nyugi. Kijön az a tigris, megölöm. Nem öltem meg. Ő meg átlőtt az épületen konkrétan. Hát, hogy ölt meg? Ha már rég bementem az épület, meg egy kis látszódok. Nem tudom, de... Engemet is olyan nagyon gyorsan meg tudott lőni. Ez az APCR, ez átlő a falon is. Mert nézd meg a hullámat, ha nem látszódik ki. Itt. Ez meg nézd meg, hogy megy tolatva ilyen gyors. Mondjuk végülis nem tolatva megy, csak fordítva van a lövegem. Mondhatni most megy tolatva. Elég fura egy lövegez. Jól van.
Pedig elkaptam a lőszerre keszélyt annak a tigrisnek. Úgy néz ki, megjavította. Neked mi a terved, hogy arra mész? Megpróbálok bemenni a városban. Foglalás? Valami hasonló. Szép. Ki lőttem? Azt csak úgy belőttél oda egyet. Belőttem oda egyet. Az szép. Még vaciláltam is, mondom. Á, minek hülyeség úgyis. Hát nem. Se talál. Nem volt az. Mi több, ki is lőtte. Jó. Jó volt, ez egyből letörölted. Ez a hetedik érzék. Ez nagyon jó volt. Urantottam egyet. Ügyes vagytam. Dehogy is, ez csak véletlen. Még láttam őket, aztán eltűntek. Ugye elkezdtek menekülni, mert fel lettek spotolva. Úgyhogy innentől kezdve már csak vakszerencse az egész. Írod azt a... Szeretném. Hogy segítsek. Nagyon ráugrott. Már visszabújt. Annyira azért nem, hogy ti egy hevit kivégezték. A KV2 lőtt egyet. Ez az. Nem vagyunk sokan itt a városban. Megelőztek. Jackson. Nem látom.
Nem talált. Kb. Egyek jönnek, úgyhogy menekülök. Megötted van egy Jackson. Jogi, megölöm. Köszi. Csak már engem is meg fognak ölni. Már minden irányból lőnek. Pedig 1500-at sebeztem már. Nagyon szép. Várost valahogy elvesztették. Jól van. ...1094, annak ellenére, hogy kaptunk. Nem is rossz. Mondjuk én sebeztem a csapatba a legtöbbet. Mi az 1094? Annyi XP-t kaptam. Na, még egy csata van a titkos üzenet fejezet 9. szakasza. Kaszás matrica. Köszönj, annyit sebeztem. Harcedzett matrica. Jól van. Mindjárt jövök, kiveszem a macska kaját. Helyes. Látom, hogy elaludt a cica. Most nem figyelt fel a mozgásomra. Megint jobbra fel, szerintem. Igen, az úgy jó volt az előbb is. Megpróbálok oda menni ezzel a böszmével.
Szerintem olyan magasra már nem megyek fel, mint te. Elég volt már ennyit mászni. Ahogy érzed. Font. Elszúrtam. Meg ezt is. Látlak. Elvesztették ott a várost. Meglőttem a gumis szart. Szuper. Igen, megint szar a helyzet, nagyon. Ja. Ájjajjajjajjajj. Vagy hármat mellé lőttem. Az nem jó. Támadnak nagyon itt. Szembe. Jönnek ezek minden oldalról. Na. Hol van, azért még nem adjuk fel olyan könnyen. Na van. Fedezzetek, ne tudjanak ide a hátam mögé jönni. Az egyik szeretne. Te mocskos szemét. Az. Te, hogy beszélsz? Megint jönnek mögém. Na, azaz. Ez neked, te francia szar. Most gurulja. Itt vagyok, mögötted, ne izgulj. Jól van, fedezzetek. Az a T-34-85. Kezdjünk vele valamit? Hát, lehetne. Megpróbálok fölülről ránézni. Elvonom a figyelmét, te meg odamész, azt szétlövöd. Ha? Mit szólsz hozzá? Hát csak ha kijövök innen, akkor meg megküldenek. De hogy a küldenek? A löveg is lő ide. Akkor maradj nyugton. Az ugyanúgy be van állva oda, mint te a másik oldalon. Ja. Úgyhogy azt hagyjuk inkább.
folyamatos spot alatt tartjuk egymást. Megpróbálok valamit. Próbálgat lövögetni, de sokat nem ér vele. Na? Észrevettek? Aha. Na de egyet azért belelőtt. Ja. Enyhe vigasz. Azt hittem már itt szemben nincsen senki. Á, de hogy nem, ott még vannak ott a bokorban. Hányan lőttek meg? Egyszer. Csak ketten. Annyira nem sok. Sajnos beszorultam ide, nem tudok hova mennem. Komoly állóháború alakult itt ki. Ez már megint talált egy szöget, hát amíg az már. Na gyertek. Körülbelül ötször kattintottam, de mindegy. Is lehetett volna ez a menet, hogyha nem lövök mellé állandóan. Nem azon mentő. 50 ezer pénzt kaptam, a titkos üzenet. Nevess csak Battle Pass-nek nyugodtan. Jó. Jó. Vagy rózsa stílus. Oké. Jöhet a mehet? Mehet. Akkor a szokásos? Megyek a városba. Városba mész?
Én meglátom, hol alakul ki jó helyzet, és akkor oda fogok menni. De egyelőre megyek veled. Már visszadugtam mindenét. Ott van. Hoppa. Jön a KV2, vigyázzál. Szerintem menj innen. Csak kapta. Na, azt megnézem, hogy azzal beütsz. Meghalt. Az anyádat, te! Hogy csináltad ezt? A fenébe. Mit csinál ez a... Miért áll itt mögöttem így? De jó, most szarrá lőnek miatta. Miért áll be ide így mögém? Akkor menj előre, tessünk. Ez annyira nyitott itt. Szuper. Szerintem meghaltam most.
Vas, hideg vas. Jó neve van. Jó lassan megy már ez a tank. Sérült motorral. Köszi. Ez még kellett ide a végére. Hogy így kell előadni. Látod, meg így is szar rálőttek. Ugye jövök, iszok egy pohár vizet. Köszi. Hello. Igen. Ötössel már nem is megyünk? Látunk. Szeretnél ötössel jönni?
eddig akarsz játszani? Meg le nem tellékan. A cucc. A városban. Pedro. Délután meg akkor vovozzunk? Tipikus. Meglátjuk. Jó. Egyelőre semmi mozgás. Itt a városban azért vannak más események. Bal oldalt simán át tudunk törni. De fölé ment. Itt kaszar ez a páncélvadász. Akkor meghoztam.
úgy lő, mint egy löveg. Igen. Ilyen ívesen. Nézd meg, hát ha van rá valami más ágyú is. Lehet. Ott volt a hulla jelölt. Lehet, hogy egy másik ágyút kéne rátenni, mert ez... Azt mondtam. Nem túl megbízható. Ha van a másik. Kivégezték őket. Ja, kettőt tudtam lőni. Egyet sem. Még egy utolsó gyors mielőtt letellük. Aztán ebédszünet nekem. Jól van. Pihenő szünet. Jaj, ne. Hát passz. Hogy hova menjünk? Nem megyek arra előre. De azt neked annyira nem ajánlom. Próbálj valami jó helyet keresni, ahonnan tudsz lövöldözni. Igen.
figyeltem teljesen merre megyek. Konkrétan olyan sokan megyünk itt, hogy az a pár tank, aki idejött, az elmenekült. Teljesen betörünk már a bázisokra. Ki is lőttem. Mekkora csöve van ennek a Panthernek. Nem. Messz onnan. Nem lősz belém. Szarrá lőnek már. Egyedül maradtam. Jó, kérek. Ja, már nem lehet meghaltam. Hát igen, nekik erősebb tankjaik voltak. Tehát az E-75 az konkrétan egy 10-es tanknak felel meg már szinte. Tehát egy 300-akat lő.
Ja. De mit látszik, mint egy rakás szar? Menjél már előre. Lefagytak ezek? Ebbe álltak védekezni. Gondolják, majd jöttek. Hosszú gondolják. A baj, hogyha valaki előre megy, akkor már lövik. Hogy senki nem megy sehová.
Jól van. Ezért megérte ennyi. Hát köszönjük szépen. Mi most elmegyünk egy ebédszünetre. Ugye, fiam?